amikor azt kérdezed, hogy mi az, ami segít nekem stabilnak lenni kvázi egy őrült világban, akkor igenis azt tudom mondani, hogy a munka, az például segít. Saját jelentőségedben kételkedni, jobbakat, okosabbakat magad köré, amennyit csak lehet. Ma új sorozatba kezdünk, melynek munkacíme Hogyan maradhatunk normálisak egy felfordult világban. Azaz arról lesz szó ebben a rendszertelenül, de azért bizonyos időközönként jelentkező sorozatunkban, hogy hogyan őrizhetjük meg belső egyensúlyunkat egy olyan országban és világban, ahol a zaj, az ellenségeskedés és a bizonytalanság vált mindennapjaink természetes közegévé. Milyen személyes és közösségi kapaszkodók segíthetnek abban, hogy ne veszítsük el a mértéket, amikor minden a túlzásokról és a szélsőségekről szól. Lehet-e még hinni a bizalomban és a klasszikus értékekben? Lehetséges-e épp észszeltartással és emberséggel létezni ebben a fékevesztett világban? Önmaguktól eltelt irtózatos egók. Trumpról beszélek például. Én. Ehelyett azzal foglalkozni, hogy ő, vagy te, az nagyon sokat segít a világ elviselésében. Nem állítom, hogy én erre állandóan képes vagyok, de azért odafigyelek. A sorozat első vendége Mácsai Pál színművész és rendező, az Örkény Színház alapító igazgatója, akinek művészi pályáját az árnyalt látásmód és a folyamatos párbeszédre törekvés jellemezte. Nem csak színpadon, hanem közéleti megszólalásaiban is rendszeresen a belső tartás példáját mutatta. Ezért választottuk őt új sorozatunk első vendégének, akit sok más mellett arról kérdezek, miként képes megőrizni nyugalmát és józanságát, hogyan találja meg a saját belső rendjét, normalitását ebben a nagyon zaklatott világban. Tudom, hogy fő próbaheted van, mert azon az estén, amikor ez a mi beszélgetésünk felkerül a felületeinkre, akkor mutatjátok be az Örkény Színházban Kemény Lili az Orosz barát című drámáját. Azt kérem, ha már így alakult, adjál ebből egy rövid előzetest. Ha egy mondatban össze kellene foglalni, akkor egy fiatal bölcsészről szól, aki azonban nem a bölcsészetben találja meg a jövőjét, hanem az orosz-magyar kapcsolatokban találja meg úgy emberi, mint anyagi boldogulását, vagy mégsem. Az első felvonás 2000-ben, a második 2010-ben, a harmadik 2020-ban, a negyedik pedig úgymond ma játszódik, igen. Te főszerepet játszol benne? Nem, én egy kisebb szerepet játszom benne, nagy örömmel. Bár téged sokan ismernek, de azért esetedben sem mellőzném a rövid életrajzi kivonat felolvasását. Tehát Mácsai Pál 1961-ben született Budapesten, 64 éves, apja Mácsai István festőművész, anyja Gáspár Katalin fűzőkészítő volt, bátyja zenetörténész. Mácsai Pál a budapesti Kölcsey Ferenc gimnáziumban érettségizett, majd 1979-ben felvették a Színművészeti Főiskolára, ahol 1984-ben szerzett színészdiplomát. Ezután a Budapesti Nemzeti Színház tagja lett, itt 1989-ig dolgozott. Közben a színművészetén 1990-ben rendezőként is diplomázott. A Nemzeti után a Madács Színház művészeként folytatta pályáját, ahol 2001-ben a Madács Kamara művészeti igazgatója lett, majd 3 év társulatszervező munka után 2004-ben megalapította az Örkény István Színházat, amelynek 24 évadon át volt a vezetője, de a 2025-26-os évadtól már nem pályázta meg az igazgatói tisztséget. A Wikipédia Mácsai Pál 41 színházban töltött évada során 24 jelentősebb színházi rendezését, 34 kiemelkedő színpadi alakítását jegyzi, továbbá számos televíziós és filmes alakítást, köztük a Terápia című sorozat főszerepét is eljátszotta. Pályafutása során alakításaiért, rendezéseiért, színházvezetésért 20 alkalommal kapott kitüntetést, ezek között van a Kossuth és a Jászai Mari díj, valamint a színházi és a filmkritikusok díjai, továbbá az érdemes művész kitüntetés és örökös tagja a Halhatatlanok Társulatának is. Angolul és németül beszél, 22 éves fia egyetemi hallgató, 15 éves lánya gimnazista. Minden stimmel nagy vonalakban? Helytálló volt? Hajszálpontos nekrológ volt, köszönöm szépen. Akkor rögtön belekezdünk beharangozott témánkba, de néhány másodperc erejéig még bejelentkeznek támogatóink.
OTP Travel, mert biztosan utazik. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Ezúttal sorozatunk nyitóadásában, melynek címe Hogyan maradjunk normálisak egy őrült világban, Mácsai Pál színművész rendező a vendégünk. Talán kezdjük ott, hogy amikor azt mondjuk, őrült világban élünk, te ilyenkor pontosan mire gondolsz, mire asszociálsz? Hát először arra gondolok, hogy ismereteim szerint minden világ őrült. És a benne élőknek feladat, konfliktus, túlélendő, megoldandó, megértendő, és így tovább. Hát az életük tere. Tehát először azt gondolom ilyenkor, hogy nem őrültem a világunk, mint általában a világok lenni szoktak. Másodikként meg rögtön arra gondolok, hogy talán mégiscsak őrültem, mert van egy csomó olyan jelenség, amire nem vagyunk felkészülve, mert azért mégiscsak van egy fuldokló bolygó, ami kimerülni látszik. Ezen kívül van 9 milliárd ember a világon. Ezen kívül van egy olyan fegyverarzenál, amivel tényleg el lehet pusztítani az egészet, nem csak egymást. Aztán van egy olyan összekapcsoltság és sebesség a net, a számítógépes gondolkodás, nem beszélve a mesterséges intelligencia, stb., ami talán nyomasztóbb, mint amikkel az ember találkozni szokott, de készültem neked egy meglepetéssel. Hoztam egy fényképet, ami engem hát nem vezet, de minden esetre támaszkodom rá többször. Ez az apámat ábrázolja 56. november 4-én jöttek be az oroszok, november 5-6, ilyesmi. A Szénatérnél laktak, Margit körúton, és azt a házat szétlőtték. Ott nagy harcok voltak. És a lakásukba beszállt egy orosz tankgránát, ami felrobbant a közepén. És nem maradt semmiük, de effektíve semmiük, és akkor az apukám ül ezeken a romokon, és mosolyog a kamerába, amit egyébként a mamám tart. Na most itt az igazán megrendítő és tanulságos az, hogy mosolyog. Mert tudja, hogy mi a fontos. Tehát kevésbé fontos az elégett könyv, a feltekeredett tőkéjű, illetve öntvényű zongora. Volt egy zongorájuk, feltekeredett az öntvény, és beleállt a falba, meg a telefon. De az azért fontosabb, hogy él. És ez az én asztalomon van, azért van kitámasztva, el is rakom. Tehát ebből lehet táplálkozni egyfajta életismeretet, és ha arra gondolok, hogy aki akkor élt le 64 évet, vagy 65-öt, mint amennyit én eddig, talán nehezebb terepen mozgott, mint én. Erre tudok támaszkodni, amikor elsodor engem az internet, a jelen politikája, a világpolitika, és így tovább. Tehát, hogy nem arról van szó, hogy mindig van rosszabb, hanem arról van szó, hogy muszáj valamit kicsit fölemelkedni, kicsit messzebbről megnézni a helyzeteket, amikben vagyunk, hajlamosak vagyunk beleragadni. Te alapvetően egyébként egy ilyen optimista alkat, vagy amit így szoktak nevezni, tehát, hogy mindenből inkább a jót látod meg, mint a rosszat? Én nem gondolom, hogy mindaz, ami ma történik, annak valami fényes és diadalmas kimenetele lesz. Én azt gondolom, és ez nem a bölcsességem, hanem egyszerűen a történelem azt mondja, hogy majd krízisek után. Tehát például a második világháború pokoli krízise, ami mégis azért egy globális ismeretet hozott arról, hogy bizonyos dolgokat nem piszkálunk a világban. Ez az ismeret, ez távozóban van a földi tudásból. Ilyenkor általában szoktak jönni új krízisek, új tanórák a történelemtől vagy a létezéstől, és ezeken tanul az úgynevezett emberiség. Tehát ha azt kérdezed, hogy én optimista vagyok-e abból a szempontból, hogy a világbéke közelít, akkor nem vagyok optimista ebből a szempontból, ellenkezőleg, de hogy ne éljem, ne tartsam magam szerencsétlenebb flótásnak, mint amilyen vagyok, arra is van okom. Bőven. Azaz? Én születtem 61-ben, ugye ezzel kezdted, és azóta például Budapesten nem lőttek. Pont amikor születtünk,
Véget ért a gyermekbénulás járvány, jött a Szabin-csepp, megúsztuk. Megúsztam a vakbélgyulladást, a gerincsérvet, élek. Tulajdonképpen óriási és szépséges fordulata jelen minden kiállhatatlanságával együtt, hogy véget ért az úgynevezett létező szocializmus. Hát olyan, amilyen, de mégiscsak egy többpárti demokrácia van az országban. Ha az embernek telik rá, akkor utazhat, élményeket szerezhet. Tehát azt gondolni, hogy a történelemben még ilyen nyomorultul nem léteztek emberek, vagy én, mint ahogy én, ez egy csacsiság volna. Akkor nézzük onnan, hogy mi volt, ami a legutóbb leginkább kiborított. Egyáltalán milyen természetű történések, privát, politikai, szakmai vagy közéleti események képesek a legintenzívebben hatni rád? Figyelj, ami legjobban kiborított, az ez a gyerekvédelmi botránysorozat volt. Mert bambán és tudatlanul és elkényeztetetten álltam előtte, nem tudtam róla, sose voltam intézetben, szerető családi környezetben nőttem fel, de azt el tudom képzelni, hogy milyen annak, aki nem. És amikor kiderül, hogy ezzel mégiscsak rendszer szintű problémák vannak, azért az melbevágó. Nagyon kiborított, nem a közelmúltban, hanem a félközelmúltban a Színművészeti Egyetemmel történtek, amik egyszerűen sem szakmailag, sem morálisan nem voltak rendben, mondjuk így. És korábbi színművészeti felszántására gondolsz? Arra. Mikor érzed úgy, hogy a világ őrülete már nem kívül van, hanem beszivárgott az emberek, például a te hétköznapjaidba, meg kapcsolataidba is? Ugye Budapesten élek. Azért itt van állandóan egy harctéri idegesség az utcán. Ez nem normális idegrendszeri rezgés száma, hogy mi Budapesten élünk. Pláne, ha az ember mondjuk autót vezet. Állandóan résen kell lenni, szóval azért egyfajta ilyen lelátói idegállapotban vagyunk, és a lelátón, aki ül, annak nincs nyitva a másik mezt viselő csapat tagjaira, se a szíve, se a szeme, annak van egy hangneme, ahogy a másik csapatot szidalmazzák, vagy utálják, vagy nem tudom. Tehát ez a folyamatos harctéri idegesség, ez megvisel, és azt hiszem, hogy átüt rám. Észreveszem magamon, hogy pillanatok alatt kívánom a másik, halálát nem, de azért, hogy dögöljön meg, azt igen. És elkedvetlenít. Dolgozni kell újra a nyugiért. És valószínűleg tartom, hogy ezt nem segíti az internet, az a 3-4-5 portál, amit olvasok, és annak a híranyaga. Tehát ez a mánia, a világeseményekre való mánia, ez is örök, ez is állandó. Annyira, hogy ébredés utáni kávé első, sok kávémból az első, az azzal telik, hogy végigolvasom ezeket a portálokat. És azzal hitegetem magam, hogy ez olyan, mint amikor az apám az újságot olvasta. Biztos vagyok benne, hogy hozzájárul az én nem normalitásomhoz, legalább valamilyen stabilitáshoz, hogy a kézzel írást nem engedtem el. A kézzel írott naptárt, ceruzával írott naptárt, azt nem engedtem el, mert amikor kezemben van egy ceruza, és írok egy papíron, érzem, hogy velem valami jó történik. És ez a jó nem történik, amikor sokkal gyorsabban írok a gépen. És milyen gyakran érzed szükségét, ha egyáltalán, hogy kizárjad az életedből a külső világot, és erre képes vagy-e egyáltalán? Ezt én sokszor érzem, és meg is csinálom. A színház erre nagyon alkalmas. Belső terekben dolgozunk, most fizikailag is, és lelkileg is. Tehát egy szövegnek van egy belső tere, és ilyenkor becsukjuk az ajtót, és azzal foglalkozunk. Tehát ez azért egy ritka, szerencsés adottság. Ilyesmi lehet talán, amikor egy író ír, és a belső világában elmerül. Ez egy nagy tudatállapotváltozás, óriási segítség a létezésben, hogy vannak olyan terek,
Lelkileg is mondom, és fizikailag is, ahova egy színházi ember el tud merülni. Szerinted ma Magyarországon létezik-e olyan közös nyelv, amelyben mindenki számára még értelmezhető a normalitás fogalma? Nem, nyelv nincsen, amit mindenki konkrétan is, meg politikai oldal szerint is arra használ, hogy a másikat gyalázza, keresztbe kasul, borzasztó vacak mondatok tömege hangzik el ezzel kapcsolatban, és nagyon kevés pozitív cselekvés, de azért, hogy ez mindenkit szíven üt, az világos. És nagyon kevés ilyen van. Tehát amiben meg lehet egyezni, ami közös. Alig. Ez nekem hiányzik. Nagyon, igen. Visszatérek megint az egyetemfoglalásra, ami 5 éve volt egyébként, és ami egy megrendítő esemény volt hát ennek a szűk szakmának. Sajnos csak a szűk szakmának teszem hozzá, mert azért, hogyha szombatonként a többi budapesti egyetemista felébredve eljött volna a Rákóczi útra tüntetni, hogy gyerekek, hagyjuk békén az egyetemi autonómiát, nem csak az egyetemről van szó, a tudományos autonómiáról, és így tovább, oktatásiról nem sorolom, de nem volt társadalmi szolidaritás, erre válaszolok most, az megviselt, de azért azok, akik 2020. október 23-án a Rákóczi úton tüntettek, és meghallgatták a zeneakadémisták szolidaritásból előadott Egmont nyitányát a Rákóczi úton, amikor ez a hadságos főutca fölemelkedett a levegőbe. Hát az egy közösségi élmény volt. Tehát van ilyen, persze. A világ manapság valóban szélsőségesebb lett, vagy csak a figyelmünk érzékenyebb a szélsőségekre? Képzeld, én azt hiszem, hogy a figyelmünk nem érzékenyebb a szélsőségességekre, hanem inkább tompulunk, de túl sokat kapunk belőle, sokkal több mindenről tudunk, sűrűbb, de azt hiszem, hogy nem szélsőségesebb. Tehát az ember a történelmet végignézi, akkor ez a fajta hajlam a magunkból való kivetkőzésre az egy sajnos velünk született dolog, amit hát nyilván érdemes megfékezni, vagy visszafogni. De ezért kellenek kiválóan működő iskolarendszerek, gondolkodó, kritikus elmék nevelésére alkalmas intézmények, hogy az igazság felismerését legalább lehetővé tegyék. Na de ha jól figyelem, nem arra felé haladunk. Valóban nem szeretjük ma a kritikus elméket, nem szeretjük a kritikus, szuverén, autonóm iskolarendszereket, és így tovább, ez kétségtelen, de közben azért a netten minden fönn van. Nem gondolom, hogy az érzékeny, finom, humán, támogató tudás fog elterjedni onnan, csak éppen azért ott van. Egy olyan világban, amelyben folyamatosan torzul a valóság, te miből tudod biztosan azt, hogy a saját belső iránytűd még jól mutatja a helyes utat? Szimont. Valahogy érzem. Tehát olvasok egy hírt, és akkor az ember valahogy érzi, hogy ez kamu, vagy összevág-e a tapasztalataival, vagy összevág-e az emberi természettel. Mondok meg egy távoli példát, ami eszembe jut. Én nagyon szerettem a Holdra szállást. 8 éves voltam, amikor Armstrong a Holdra lépett, meg Aldrin, rettentően izgatott, hát kisfiú voltam, szerettem villanyvonattal játszani, és azért ez egy elég nagy villanyvonat följutni a Holdra. 1969-ben. 69. július. És elég sokat tudok róla, meg olvasgatok, meg nézem a neten, meg minden. Természetesen őrületes mennyiségű konteó van, hogy nem jártak a Holdon. Hát ezt tudod, tele van vele a net, meg minden. Csak egy stúdióban szimulálták, igen, na most tovább. Honnan tudom, hogy biztos, hogy voltak fönn, szerinted? Honnan? Hát onnan, hogy az emberi természettel nem fér össze, hogy 300 000 ember titkot tartson. Lehetetlen, nincs ilyen. 2 se tudnak titkot tartani, 3 végképp nem, de mondjuk, ha tényleg stúdió, akkor azért 150 embernek tudni kellett volna, hogy ez kamu. Lehetetlen, nem fér össze az emberi természettel. Az se fér össze az emberi természettel, hogy beugorja a kemencébe és ne sülj meg. Magyarul ez hülyeség. Ilyenek segítenek abban, hogy az ember meg tudja különböztetni az igazat a hamistól. Tehát téged lehet mondani, hogy a hétköznapokban egy
egyrészt a mindennapi belső rutin, az intuíció, meg a spontán megérzés, ezek együtt segítenek? Igen, és még a történetek, egyrészt amiket a színházból ismerek, azok nagyon hasznosak, hogy az ember ismer színdarabokat, emberi magatartásokat, de van ennél is fontosabb számomra a családi történetek. Tehát az apám, aki 1922-ben született, kicsit sokat beszélek róla, mert most éppen foglalkozom az életével, próbálok valamit írni róla, olvasom a naplóit, át vagyok vele itatódva. Olvasom éppen azt a naplót, amit a 60-as évek elején írt. Oszposz ugyanaz van, mint ma, Hruscsov, Kennedy gyilkosság, és így tovább, oroszok hazudnak, amerikaiak úgy tesznek, mintha nem hazudnak, de kiderül, hogy hazudnak, Szabad Európából tájékozódunk, Magyar Rádióból próbálunk tájékozódni. Ugyanaz a zsizsegő káosz, a jelen idő, ahogy mutatkozik, ugyanaz a lelki állapot, mint ma, és én nagyon sokat tudok tőle a háborúról is. Apától? Igen. A háború előtti korszakról is, a hortizmusról is, nagyon sokat tudok. Ő minden nap vezette ezt a naplót? 4000 kézzel írt oldal. Azért az rengeteg. Nagyon komoly. Ugye munkaszolgálatos volt apám, és a munkaszolgálatban őt is 3-szor vitték el, mint Radnótit, vasútat építettek Erdélyben, mert ugye visszacsatolták Erdélyt, és hiányzott egy szárnyvonal, ezt lehet tudni. És azt építették, és volt egy tisztjük, valami százados, akinek az volt a passziója, egy nagy fehér lovon járt, aki a lovagló pálcájával leverte a munkaszolgálatos fejéről a sapkát, majd hanyagviselet miatt kiköttette. A kikötni azt úgy kell, hogy az ember kezét hátul összecsavarva összekötik, csuklóra kötözött kötéllel felfüggesztik, a lábúj hegye érintkezhet a talajjal, és amikor megnyúlik a test annyira, hogy a sarok leél, akkor újra meghúzzák. Na most ez 90 percig volt szabad csinálni, stb. De általában kínfelejtette a százados a kikötöttet, és akkor reggel, amikor levágták, akkor vagy élt, vagy nem élt, és a temetéskor imához vezényelte a munkaszolgálatosokat. Na, ezt az embert háború után a népbíróság elítélte, és a munkaszolgálatos társai mondták apámnak, hogy jöjjön el tanúskodni ez ellen az ember ellen. És az apám utált tanúskodni, utálta a bosszút, de azt mondta, hogy rendben van. És elment. És bevezettek egy sovány, lötyögő öltönyű, fejhangon nyivákoló embert, aki azt mondta, hogy kérjem az elvtársakat, mert már nem volt foga, kiverték, ne tesszék engem bántani. És akkor az apám nem volt hajlandó tanúskodni, és magára vonta bajtársai haragját és neheztelését. Mivel magyarázta ezt apád? Akár a naplójának, akár neked? Hát az undorral magyarázta, azzal, hogy ez az ember, ez nem az az ember. Na most azt tudom ebből, hogy az ember viselkedését a környezete meglehetősen meghatározza. Nem csak az határozza meg, hogy éppen egyenruhát visel, hanem hogy megteheti, hogy úgy bánik, ahogy. És utána egy másik szituációba kell, nem azt mondom, hogy nem bűnös, mondanám én. De az, hogy valakinek akkor már undora van ítélkezni, ezt tökéletesen megértem. Hát így a hazugságokat, de ugyanígy a tisztességes dolgokat is felismerni, nem csak az aljasokat. Ha már az előbb ezt a nagyon megható történetet említetted, neked van olyan biztos mondat, vagy biztos pont az életedben, amihez bármikor vissza tudsz térni, amikor úgy érzed, hogy a világ kimozdult a sarkaiból? Ilyen nincs, de van olyan tulajdonság, vagy képződmény körülöttem, ami nagyon-nagyon sokat ér, a bizalom. Hogy van néhány ember, akiben bízhatom, és tudom, hogy ő rendben van. Hát ez például rettentő sokat ér. Na, erre szoktam gondolni, hogy ő, meg ő, vagy ő, nem is, azt sem mondhatom, hogy kevesen vannak, vagy nyomasztóan kevesen, nem. Hogy bízhatom benne. Hogy az ő ítélete, stb. Az rendben van. Most egy történet eszembe jutott, apámmal kapcsolatos megint, nagyon öreg volt, már tudtuk, hogy nem sok van hátra, és el akart menni Rómába. Apád nagyon fontos volt az életedben, ugye, hogy most már sokat szóra utalsz vissza. Mondom, most éppen sokat beszélek róla, de ha egy fél évvel ezelőtt beszélgetek volna, akkor az édesanyámról beszéltem volna, mert róla írtam éppen. Jó, vissza a történethez. Igen, és hogy jó, el akart menni Rómába, és én elmentem vele. És ültünk a Campo dei Fiorin, ami ugye gyönyörű tér, este volt,
ott vendéglők vannak, teraszok. És ettünk valamit, közben kinn a téren, a Macskakövön egy félmeztelen, gyönyörű, fekete, táncos tüzeket forgatott a levegőben, meg a fogával, meg a nem tudom mi, tehát ilyen teljesen valami antik pogány gyönyörűség volt az egész. Fellini közben nem forgatott? Tiszta Fellini, valóban. Na, és megjelent egy pici gyerek, láthatóan a Balkánról valahonnan, 5 éves volt, anyaszült meztelenül, meleg nyár, és elkezdett kéregetni az asztalnál. Minden asztalnál ott a teraszon. Ilyen hablaty sírással. És a pincérlány meglátta, látszott, hogy nem először van ott a gyerek, és elkezdte kergetni. És a gyerek hát mint a villám cikázott csodálatos ügyességgel a lábak és az asztalok között, de hát a pincér, az mégiscsak a lány, mégiscsak 20 évvel idősebb volt, elkapta a vendéglő szélén. Megfogta, fölemelte, és azt mondta, hogy muah! És letette. Na most ez a puszi, ez annyira más, mint amit az én reflexem gondolt. Csend is lett, tehát megálltak a kések a levegőben, mindenki nézte, hogy mi lesz ebből. Ez a puszi, hogy ez a szerencsétlen kisgyerek, akit az anyja, vagy az apja, vagy a maffiája kiküldött oda lejmolni, hogy itt fontosabb a szerencsétlen kisgyereknek a helyes pofája, mint az, hogy ő éppen a vendégeket atrocitálja. Erre nagyon sokat szoktam gondolni, hogy ezt a gondolkodást, ezt nagyon jó lenne eltanulni. De milyen helyzetekben jön ez elő, illetve mikor veszed ezt kölcsön önmagadtól? Ezt most nem tudom. Csak kérdezted, hogy van-e olyan szituáció, amire sokat gondolok. Ez a puszi arra a koszos hasra, ennek a nagyvonalúsága és a szeretettelisége és a váratlansága, ez engem elvarázsol. Magad képes vagy hasonló, vagy legalábbis ezt megközelítő nagyvonalúságokra? Nem vagyok gonosz, azt hiszem. Tehát megértő vagyok, rajtam nagyon sokat nevelt a közösség, amit részben én hívtam össze, most a színházra gondolok, de a családom is nagyon sokat nevelt, mert szerencsésen találkoztunk, de a megkérdőjelezhetetlenségnek a merevsége, vagy a intézményvezetőnek a felfúvalkodottsága, vagy a dőjfe, az Örkényben nem lett volna viselhető, mert úgy pukkasztották volna ki a modorosságomat, hogy fütyülve távozott volna belőlem. És például a saját gyengeségeidhez hogyan viszonyulsz, vagy viszonyultál, amikor a világ inkább erőt vár tőled? Ez leginkább arra a korszakodra vonatkoztatható kérdés, amikor hosszú évekig ugye az Örkény Színház igazgatója voltál. Olyan volt, hogy keményen kellett volna valakivel bánni, az lett volna a helyes, az lett volna a szakszerű, és lágyszívű voltam. Tehát ilyen típusú gyengeségem volt, de megbántam. Volt olyan, hogy valakivel fegyelmi ügyben szigorúan kellett volna bánni, de féltettem a repertoárt, hogy akkor beugró próbák jönnek, szétesik a repertoár, nem tudunk játszani, nem tudom mi, és inkább egy lelkizős beszélgetéssel lezártam. Tehát ilyenkor a praktikus agyat felülírta a racionális agyadat? Igen, de azt kell mondanom, hogy ezeket megbántam, mert nem sült ki belőle jó, az, akire ez vonatkozott, nem változott meg, természetesen úgy érezte, hogy akkor ezek szerint ilyen dolgok beleférnek, és folytatta, és aztán nagyobb csinnadrattával zárult végül, mint akkor elvágtad volna. Igen. Erőt eszembe, hogyan változott az önmagadhoz való viszonyod az elmúlt évtizedekben? Pontosabban volt-e olyan pont, amikor újra kellett definiálnod, hogy ki vagy te? Természetesen újra kell definiálni magát az embernek minden ismert életfázisban. Amikor apa lesz, amikor megnősül, amikor rendezni kezd, tehát a felelősségnek egy nagyobb körét, vagy amikor színházvezető lesz például, és azt vettem észre, hogy a környezet az másképp kezd velem bánni. És ez egy veszélyes helyzet, mert az ember elkezdi elhinni. Magyarul kételkedni. Ezt tudom mondani. Saját jelentőségedben kételkedni, jobbakat, okosabbakat magad köré, amennyit csak lehet. Nekem az volt a végtelen szerencsém, hogy az Örkényt fel kellett építeni.
mert nem volt, aztán lett, és az maga is egy alkotás. Ez egy nagyon intenzív és nagyon szép alkotó folyamat volt, és amikor készen lett, akkor éreztem is, hogy akkor magát az igazgatást, magát a vezetést, azt itt az ideje befejezni. Akkor fejezted be egyébként, amikor ennek itt volt az ideje? Én szerintem igen. Azt hiszem igen. Vagy egy csöppet később, de nem sokkal. A színházban más és más életeket alakítasz. Ezek segítenek, vagy épp ellenkezőleg megnehezítik azt, hogy a saját életedben normális maradj? Segítenek. Mert ugye a színházban nincs normalitás. Szélsőséges helyzetek vannak, és szélsőséges állapotok, viselkedések, bűnök, hibák, és azoknak a következményei, mint katarzis. És ez igen, nagyon segít abban, hogy az ember rájöjjön, hogy mi az, amit ne lépjen át. És mit ad neked a színház? Menekülést a valóság elől, vagy éppen ellenkezőleg szembesítést a legmélyebb valósággal? Menedéket. Tehát van egy közeg, ami hasonlatos a családhoz, ahova az ember vissza tud vonulni, és ahol biztonságban van. Tehát ez egy menedék az ivatarok elől. Egy mágikus tér, egy játék, ami helyzetekkel szembesít, amik nem a valóságban, hanem a fantáziában vannak, de ennyiben építi azt, aki játsza azt az adott szerepet, de az ember tudja, hogy elmúlik. Mert ez játék. Sose dőj be annak, amikor egy színész azt mondja, hogy én még órákkal az előadás után hatásom alatt állok, vagy a darab hatása alatt. Ez mese, de kétségtelen, hogy amikor az ember próbál valamit, és próbál olyan helyzeteket keresni magában, a pszichéjében, az élettörténetében, a tapasztalatában, amikkel még nem találkozott, akkor azért megvisel minket, de akkor sem a téboly szintjéig. Téged a színpadi jelenlét kielégít, amikor is főként mások gondolataihoz adott hozzá a magad közvetítői tehetségét, vagy a belső harmóniádhoz szükségesek az önálló szellemi létezést is megmutatni? Minden szerephez a színész hozzáadja a saját önálló szellemi létezését. 22 éves voltam, amikor a Rómeót játszottam a Nemzetiben. Őze Lajos volt Lőrinc barát, és hát én ájult tisztelettel figyeltem őt, azzal érkezik a színpadra Lőrinc barát, Mészői Dezső fordításában, hogy mint részegek, vak árnyak inganak, mert lángszekéren mindjárt itt a nap. Egy kis virágszál gyönge levele, méreggel és balzsammal van tele. Mire égő szemmel ránk ragyog már a nap, én ezt a háncskosárkát megrakom, mérgesszerrel, gyógyfűvel gazdagon. A föld az anyaöl, s a kripta mélye, folyvás temet és folyvás szül a méhe, bármit szül is édesgyermeke, egyként táplálja éltető teje. Ó, nincs a földön oly silány anyag, mely így vagy úgy ne szolgálná javad. A kis virágszál gyönge levele, méreggel és balzsammal van tele, stb. És bejött Őze a színpadra, illetve egy frászt jött be, hanem az üres színpadra behajított egy ilyen kis háncskosárkát, ami művirággal tele volt, és így szétszóródott a színpadon. És 4 kézláb jött be, vagy becsúszott, mintha lecsúszott volna egy harmatos domboldalon, és még nem szólt egy szót se. Ezeket nem Shakespeare írta, ezeket az Őze találta ki. És bekért a hangosítótól madárfütyögést, és hogy beszélgetett velük, ezt se Shakespeare írta, ezt is ő találta ki, és szedegette a virágokat, és közben dühöngött, hogy miért kellett neki elesni, meg ha már hajnal van, akkor már miért szórta szét, ha már egyszer összeszedte, akkor mondta, hogy nincs, a kis virágszál gyönge levele, méreggel, és balzsammal van tele, szagolt, ott egy ember volt. És jött az a mondat, hogy nincs a földön oly silány anyag, mert így vagy úgy ne szolgálnája, és közben fütyögtek a madarak, meg ő is nekik, és azt mondta, jó. Nincs a földön oly silány anyag, mely így vagy úgy ne szolgálnája, mondta. Na most egyrészt a nézőtér boldog volt, mert azért az, hogy leszarja egy madár a fejét a színésznek, az egy elbűvölő ligeti bohóc tréfa, ezen lehet röhögni. Aztán a jambust, az éteri jambust lehozta a földre, és érthetővé tette, hogy miről van szó. Élvezetes formában, amit a Shakespeare írt. És ezt nem egy mágikus, titokzatos zsenialitás súgja meg Őze Lajosnak, hanem a munka. Tehát amikor azt kérdezed, hogy én a saját magamat közlöm egy anyaggal,
akkor egy írói mondathoz hozzáteszek-e valamit, mint előadó, akkor az van, hogy ha eleget dolgozom, akkor igen, mert ez úgy van, hogy ő elolvasta a szöveget, és nem értette, hogy mi van, majd újra elkezdte olvasni, és megértette, hogy nincs a földön oly silány anyag, mely így vagy úgy ne szolgálna. Nyilván miatt az a trágya a természetnek egy alapanyaga, és akkor elkezdett gondolkodni, hogy ezt hogyan lehet eljátszani. És kitalálta ezt a bohóc tréfát, szellemi munka, önálló teremtő tehetség, az, hogy ő ezt jól eljátsza, az már semmiség számára, és ez még csak egy gesztus. Most ezzel akkor mit mondtál? Azt mondtam, hogyha elegendő melót tesz bele az ember, hogy mögé kerüljön a szerepének, vagy azonossá váljon, ez szellemi munka, mondatok, életélmények, tartalmak, gesztusok tömege, amiben segítenek úgynevezett tehetségek vagy ösztönös dolgok, de a gondolkodás, a beletett munka, a hány órát töltesz el vele a színpadon kívül, ez segít. És amikor azt kérdezed, hogy mi az, ami segít nekem stabilnak lenni kvázi egy őrült világban, akkor igenis azt tudom mondani, hogy a munka, az például segít. És mindenkin szerintem, ha értelmes munkája van, amit nem utál, vagy ami legalább valamennyire izgatja, akkor az segít normálisnak maradni egy úgynevezett őrült világban. És vajon az nem ellentmondás-e, hogy miközben a színház alapvetően illúzióra épül, mégis sokan keresik benne az igazságot? Tehát lehet-e a művészet terápiás ereje válasz a társadalmi zűrzavarokra? Én azt hiszem, hogy társadalmi zűrzavarokra nem lehet válasz, hanem belső megnyugvást, vigasztalást, közösségi élményt, töltekezést, más lelki állapotban, stabilabb állapotban jövök ki, mint ahogy bementem, ilyesmit nagyon is tud, és maga az a néhány óra, amit eltölt benne a néző, az a nagy utazás, amit a fejében, saját fejében megtesz a néző, azzal, hogy nézi a színpadot, az nagyon is valami. Tehát, hogy a színpad vagy a színház ne csak tükröt tartson, hanem kapaszkodót is adjon? Valami ilyesmire gondolsz? Nem, hogy adjon, hanem hogy ad, vagy adhat. Ez olyan élmény, amit magával visz az, aki ott volt, de hogy ennek aztán társadalmi következménye lesz-e, vagy szavazatban megjelenik-e, vagy abban jelenik meg, hogy szebben köszön a szomszédjának, nem tudom. Ahogy a társadalmat, úgy a színházi szakmát is ugye teljes hosszában kettészelte a politikai árok. Ezt figyelembe véve, mit jelent mostanság a személyedre szabott normalitás? Lépni kell egyet hátra, tehát kimaradni, elkerülendő a személyes besározódást? Vagy hogyan viszonyul ehhez az ember? Az, hogy emberek túlszaladnak időnként a meggyőződésük, a mániájuk miatt a tisztességen, ez egy természetes emberi dolog. Elfogadni természetesen nem kell. Sőt, küzdeni, tevékenyen harcolni ellene kell. Olyan is van, hogy valaki rettegett, gyűlölt és hizegéssel körülvett tótum-faktumból például újra hiteles művésszé válik. Ilyen is van. És olyan is van, hogy nem válik újra, hanem tönkre megy. Az emberi élethez hozzátartozik, hogy ezeket elviselje, túlélje, harcoljon ellenük, ne gondolja azt, hogy a unikális, sose látott végzet sújt éppen le rá. Neked személy szerint hány kollegiális, baráti kapcsolatod élte túl az utóbbi években kialakult kultúrpolitikai hasadást? Én olyan közegben voltam mindig, ahol vagy egyetértettünk, vagy meg tudtuk beszélni. Tehát azt nem mondhatom, hogy vele vagy vele marha jóba voltam, de sajnos ő mondjuk a másik oldal, vagy a Vidnyánszky féle kultúrpolitikának, vagy nevezzük a Nemzeti Együttműködési Rendszerek kultúrpolitikájának az elkötelezett híve lett, és ezért a kapcsolatom megszakadt vele. Nincs ilyen. De nem volt olyan sem, akiben ezen az alapon esetleg nagyot csalódtál? Olyan volt, hogy azt gondoltam, hogy miért van rá szüksége, hogy feneket nyaljon. És milyen választ találtál például erre a kérdésedre? Hát azt megint csak teljesen természetes emberi gyarlóságot, félelmet, pozíciókeresést, díjra éhséget,
szerepészséget, és így tovább. Ezeket tudom találni. És neked mondta bárki az utóbbi években, hogy nagyot csalódott benned? Azt mondták, hogy ejnye-bejnye, meg hogy nem értenek velem egyet, meg hogy én egy nem tudom mi vagyok, ilyen-olyan gonosz vagyok, vagy hogy én szolgálója vagyok valaminek, amire azt se tudom, hogy micsoda. Ilyen vádak értek, de az, hogy csalódtak volna, most hirtelen nem tudok ilyet. Szerinted nagy kihívás ma Magyarországon józanul gondolkodni, amikor a közbeszéd és a politikusi viselkedés meglehetősen végletes és igen gyakran szélsőséges? Nagy. És ezek a szelek, ilyen áramlatok elég erősek valóban körülöttünk, elragadják az embert, és akkor észnél kell lenni. Nagyon könnyű szélsőségesen fogalmazni, sőt, hát nyilván gondolkodni is. Igen, ez egy feladat. Mi az, amit máig nem szoktál meg, amit nehezen vagy egyáltalán nem viselsz el? Amikre a jelen politikai helyzet folyamatosan erre az izzásra és zsizsegésre folyamatosan önti az olajat, a gyúanyagot. Ez nem helyes. De például egyáltalán nem Facebookozom. Amikor elkezdem olvasni a topikok népének a hozzászólás özönét, amik egymást ragozzák és habozzák, és semmiféle új tartalma már nincs a 10-től kezdve, de mindegyik dugig van indulattal, dugig a névtelenség fátyola alatt, akkor elgondolkodom, hogy vajon ezt szítani helyes, vagy nem helyes. Szerintem minden vezetőnek, rezsimnek, de ez legyen osztályfőnök, miniszterelnök, császár, király, színházvezető vagy buszvezető, tehát valamiféle közösség élén álló embernek tulajdonképpen az a feladata, hogy a rábízott lelkek ösztönkésztetései között válogasson, és egyeseket megtámogasson, másokat pedig csitítson. Na most elmegy az ember gyereke az iskolába, 7 éves, és az A-ba jár, és harmadik héten azzal fog hazajönni, hogy a B-sek hülyék. Miért hülyék? Hülyék. Na de miért ti szebben írtok? Nem. Jobban fociztok? Nem. Szebben énekeltek? Nem. Okosabbak vagytok? Nem. De akkor miért hülyék? Mert hülyék. Magyarul ez a törzsi ösztön, ez egy nagyon, nagyon erős, alapvető meghatározója az ember öntudatának és biztonságtudatának. Ugyanez igaz nemzeti szinten is. Barátom, magyar vagy, tehát különb vagy. Még nem csináltál semmit, még csak megszülettél, de különb vagy, mint a többi. Ezt a téveszmét megerős, mert ez nem azonos a hazaszeretettel, ez a nacionalizmussal és a gőggel azonos. Ezt megtámogatni, az például hiba. Az például bűn történelmi léptékkel. Melózzál 3-szor annyit, mint mindenki más. Írj jobban, számolj jobban, olvas szebben, táncolj jobban, énekelj tisztábban, és így tovább. De pusztán arra ne appellálj, hogy azért, mert annak születtél. Pusztán arra ne appellálj, ami mögött nincs tevékenység. Például ez is mindig megvisel. Tehát azt hallom, hogy a hülye román, vagy a nem tudom milyen tót, vagy ez ki nem állom. Ki nem állom. Te hogy látod, ebben az országban van még közös nevező, amelyen különböző világnézetű emberek találkozhatnak? Van, akad. Hát ez a botrány. Például ez az egész gyermekvédelmi botrány, azért a józanságnak van annyi tere az életünkben, hogy olyan ember nincs, aki azt gondolja, hogy az elárvult és rossz eséllyel induló gyerekek kiszolgáltatottságával visszaélni, az derék dolog. Ilyen azért nem igen van. És hogyan tud az ember egészséges távolságot tartani a politikai hisztériától, miközben azért felelősen is részt akar venni a közéletben? Nincs recept, megmondja az ízlés és az alkat. Tehát van, akinek nagyon jól áll, hogyha vastagon benne van a politikai cselekvésben,
tisztelt és szeretett kollégáim vannak például nyakig benne a politikai cselekvésben. Én nekem nem való ennyire, ami nem jelenti azt, hogy... kiálltál, hát nem kiállok egyszer. Én persze, meg támogatok egy csomó ügyet, meg minden, de nem vagyok reggeltől estig ebben, mert jobban érdekelnek ennél rétegzettebb dolgok. Pont ez a kérdés, hogy hogyan lehet úgy megszólalni, vagy véleményt nyilvánítani közéleti kérdésekben, hogy ne váljunk azonnal címkézés tárgyává. De azzá fogsz válni. Az egyetlen, amit tehetsz, hogy akkor szólalsz meg, amikor fontos. Azzal legalább azt eléred, hogy ne kopj el teljesen. Csak azoknak a szemében legyél hülye, akik annak látnak. Lényegében ketté vagyunk éppen hasadva. Ez a megosztottság, ez sehova nem vezet. Tehát ebből nincs kiút. Az a kiút, hogyha ez valahogy lenyugszik. Természetesen nem tudom megmondani történelmi tapasztalat hiány, hogy mi lesz belőle. A tapasztalatom az, hogy krízisek kellenek hozzá. Most például olvastam a francia ellenállásról, amiről azt gondoljuk, hogy a francia nemzet egységesen állt ki a német megszállás ellen egy frászt. Egyáltalán nem széttagozódott, kerületenként mást akaró kisfőnökök, városokról, megyékről nem is beszélek, és valamiféle erővel kellett összefogni, és egy brutális krízis kellett hozzá a német megszállás, hogy ez valamennyire egységes tudjon lenni. És ez a tapasztalat, a krízis azt tud hozni ilyesmit. De miért? Mit gondolsz? Miért éppen a krízis? Mert abból tanulunk. Tehát ez olyan, mint amikor engedjük, hogy a gyerek megfogja a kályhát, mert előbb-utóbb meg fogja fogni. Mondod, és a nagyon-nagyon jó szülő úgy egy másodpercre ott van a keze, és engedi, csak hogy elkapja, és ne égjen meg a keze, de amíg nincs tapasztalata az embernek, amíg nincs tudás, addig neki fogunk menni a falnak. Na jó, akkor itt most beiktatunk a beszélgetésbe egy igen rövid szünetet, de aztán folytatjuk, mert még van jó néhány téma, amit szívesen megbeszélnék Mácsai Pállal. Mágikus számok. 3 út, 1 életérzés. Juke, Qashqai, X-Trail. A Nissan Európában legnépszerűbb crossoverei csupán 7.777.777 forinttól. Rendkívüli ajánlat. Csak most! Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Mielőtt folytatjuk a beszélgetést, engedjék meg, hogy valamit szóba hozzak. Rendszeres hallgatóink és nézőink 53%-a már feliratkozott vagy YouTube csatornánkra, vagy Facebook oldalunkra. Ez idáig összesen 620 000-nél is többen csatlakoztak hozzánk a YouTube-on, és 307-308 000 a Facebookon. Szeretném, ha tudnák, hogy milyen értékes nekem ez az összesen közel 1 milliós közösség, amely a podcastunk körül az elmúlt 4 évben kialakult. Hálásan köszönöm azoknak is, akik már feliratkoztak hozzánk, illetve nagyon köszönöm előre is azoknak, akik most vagy a közeljövőben tervezik feliratkozni, ezzel is támogatva munkánkat, bővítve közösségünket. Hogyan maradjunk normálisak egy őrült világban? Erről beszélgetünk ezúttal Mácsai Pál színész rendezővel. Megjegyzem, sorozat lesz ebből a témából, ismert és kevésbé ismert gondolkodókat kérdezek majd saját túlélési stratégiájukról. Ennek a sorozatnak az első vendége tehát Mácsai Pál. Hogy egy új aspektust hozzak be a beszélgetésbe, a digitális világ mennyiben könnyíti és mennyiben nehezíti meg a normális életet? Egyáltalán lehet egészséges kapcsolatban maradni a technológiával, amikor az életünk minden területét átszövi? Ezt én teljesen máshogy látom, mint a gyerekeim. Akik ebben nőttek föl, akinek ez anyanyelve, én nekem ez egy tanult izé, amivel nagyon élvezek bánni, mert rettentően megkönnyíti a munkám egy részét. Nem beszélve a kajarendelésről, hozzáteszem, aztán lábon ki kell hozni valakinek. Hát most még az Amazon már kiküldi drónokkal, igen, mint tudjuk, szóval Amerikában. De valószínűleg bizonyos készségeket elsorvaszt, de
Én személyesen úgy óvom meg magam tőle, hogy lezárom, és előveszek papír alapú könyveket, de azért a telefonon, amikor megjelenik, hogy napi képernyő ideje 2,5 óra, tudom, hogy hát ránézésre ez több, mint amennyinek lenni kellene. És nehezen tudom megmondani, hogy én romlok, vagy megtanultam valamit. Tehát 20 évvel ezelőtt ilyen nagy téglával sétált az ember az utcán és beszélt, és mindenki bunkofonnak hívta, és mindenki lenézte azt, aki kivitte az utcára azt, hogy ő beszélgessen. Hát most simán beszélek az utcán, liftben, bárhol, és intézem a dolgaimat. Na most én romlottam, vagy fejlődtem? Hát ezt majd eldönti mindenki. Volt egy próba a színházban, ahol az volt a jelenet, fiatal kolléganőnek kellett telefonálni egy régi színdarabban, ahol kagylós telefonnal kellett telefonálni, tárcsás. És fölemelt és beszélt a telefonon, de Sándor, itt volt a zsinó. Tehát magyarul a hallgatóba beszélt. Persze. Hiányzott az élményéből az, hogy van egy telefon. Nem látott Tudta, ilyet. hogy föl kell emelni, de hát tényleg, szóval az ember nem tudta, hogy sírjon vagy röhögjön, mert világos, hogy itt egy teljesen másik korszak van. De a kérdés az, hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy a technológia eszköz maradjon, és ne váljon uralkodóvá az életünk fölött. Jó szövegeket kell olvasni fönn a neten. Dosztojevszkit, Petőfi Sándort, Örkény Istvánt, Kosztolányit, Krasznahorkait, hogy mondjak aktualitást. Tehát rajtunk múlik a mi értékrendünkön, a mi értékválasztásunkon? Igen, a választásunkon múlik, hogy mit nyitunk ki. Biztos, hogy föl lehet menni a dark weben oda, ahol az ember a saját esélyei alá csúszik és tönkre megy. De nem kell fölmenni. Milyen társasági közegben érzed a legotthonosabban magad? A veled egyívásúban, vagy a sokféle, akár egymástól szögesen eltérő nézeteket valló közösségében? Biztonságban abban a közegben érzem magam, akik hasonlóan gondolkodnak, mint én, de élvezni, nem unatkozni, akkor szoktam, amikor vitahelyzetben vagyok. És mit teszel, ha olyas valakivel hoz össze a sors, akinél látod, hogy eleve fenntartásokkal viszonyul hozzád, próbálod megnyerni, vagy nem fecsérled az energiáidat egy első látásra reménytelen helyzetre? Attól függ, hogy ki az. Beszélgetni szoktam, és kérdezni. És hát az esetek legnagyobb részében egyáltalán nem tudok meggyőzni senkit semmiről. Most ilyen világnézeti dolgokról beszélek. Tehát akkor reménytelen helyzetekben nem is mégy bele? Fölöslegesen csatázni, ehhez az élet rövid. Nem fölöslegesen csatázni, annak van értelme. Tehát amikor valaki elkezdi mondani, hogy a holdra nem szálltak le, és ez jobb lenne, ha én észrevenném, hogy ez az egész átverés, akkor általában barátságosan lezárom, és lelépek. És vajon a türelemnek van helye és szerepe egy olyan világban, ahol minden azonnal történik, és minden azonnal össze is omlik adott esetben? Nagyon is van, én is türelmetlen vagyok, és ha a net egy kicsit lelassul, akkor idegessé válok, de hát sajnos a dolgoknak van egy természetes ideje is, tehát a tél az hónapok, a nyár másik hónapok, egy fogantatástól a szülésig az 9 hónap. Tehát a nagy valóság az azért a maga konok, széles ritmusát azt érvényesíti rajtunk, és én hiába nem akarok megöregedni, megfogok, vagy vagyok. Tehát ezek a nagy ritmusok, ezek jelen vannak az életünkben. De mit tudom én, valaki egy próbán bénázik a színházban, nem halad, megreked, és ahelyett, hogy az ember ezt préselné, pusolná, gyapálná, érvelne jobbról, balról, stb. Azt mondja, hogy nyugi, majd megérti. És valóban van olyan, és akkor szépen oda jut. Te ez a típus vagy hajlamos vagy erre? Most már inkább az utóbbi vagyok, de hát de még milyen türelmetlen voltam főleg. Magammal is teszem hozzá. A kiegyensúlyozottság magányban, vagy inkább közösségben tartható fönn? Közösségben. Ha egyedül vagyok, és csendben vagyok, akkor egy idő után elindulnak ezek a belső sutyorgások, amik néha termékenyek, néha terméketlenek. És a közösség ezt hogyan változtatja meg? Úgy, hogy nem magamra kell figyelni, ami végtelen sokat segít.
Általában az egész világ helyzetén nagyon sokat segítene, ha kevésbé figyelnénk magunkra. Erre a színház és a színház vezetés az nagyon jó gyakorlatsor volt. Tehát azért ezek a brutális egók, akik minket körülvesznek, önmagukkal töltekezett, önmagukkal átitatott, önmaguktól eltelt, irtózatos egók. Trumpról beszélek például. Én. Ehelyett azzal foglalkozni, hogy ő, vagy te, az nagyon sokat segít a világ elviselésében. Nem állítom, hogy én erre állandóan képes vagyok, de azért odafigyelek, szóval meg aztán mondom, a környezet, ami engem körülvesz, a kritikus környezet, az nagyon sokat segít abban, hogy én ne legyek annyira eltelve magamtól. Van-e szerepe például a családnak és a baráti kapcsolatoknak a normalitás fenntartásában a te életedben? Viszonylag kevés baráti kapcsolatom van, színházon kívüli, ez talán természetes, talán az én alkatomból fakad. Nagyon sokat vagyok a színházban, tehát ott vannak igazán az én baráti vagy társadalmi kapcsolataim, de a család nagyon sokat segít, igen. Úgy rám szólnak, mint a pinty, ha valami hülyeséget csinálok, vagy ha nagyon elszalad velem érzelmileg a ló, vagy hisztis vagyok, vagy ilyesmit, természetesen helyre tesznek. Hogy viszonyulsz a saját gyengeségeidhez? Bizonyos gyengeségeimen nem akarok változtatni, elfogadom őket, más gyengeségeimmel folyamatos harcban állok. Például nagyon szeretem, ha rend van körülöttem, nyilván belső rendetlenségek miatt szükségem van arra, hogy a dolgok ott legyenek ahol, és hát egy család az rendetlen, ezt tudjuk, és ez engem mindig irritál, és ahelyett, hogy állandóan veszekednék, megcsinálom én, de nem akarok rajta változtatni, hogy én tűrjem, vagy ne zavarjon, mert tudom, hogy nem tudok rajta változtatni, ezért belül kell valahogy máshogy kezelni. Ezen nem akarok változtatni. Én azt is vallom ráadásul, hogy aki kívül megtűri a rendetlenséget maga körül, az előbb-utóbb befelé is terjed, tehát belül is rendetlen ezt nem lesz. tudom. Én inkább azt hiszem, hogy ő stabil belül, és egyáltalán nem zavarja, mert belül rendben van. Például a te számodra mit jelent ma értelmes életet élni, amikor a jövő sokszor kilátástalannak tűnik? Az értelmes munkát jelenti, meg az értelmes emberi kapcsolatokat, meg a családot, meg a szeretet, és feladatot, hogy ne okozzak csalódást azoknak, akik engem szeretnek. Tehát például ez a beszélgetés, amit nagyon sokan fognak nézni, és ezért elég nyomasztó is természetesen azon kívül, hogy örömteli. Mindenkivel ez van szerintem, aki leül veled, azon kívül, hogy megtisztelő, meg örülök neki, azon kívül nyomasztó is, épp azért, mert sokan fogják nézni. Tehát ez egy kettős feladat, több álmatlan éjszaka, és utána pedig súlyos megbánás. Amikor majd nem tetszik, kanyarítottad, utána súlyos megbánás. Hát amikor majd nem tetszik, amit mondtam. Zárásképpen hadd kérdezzelek a következő generációról. A következő generációk bármit is tanulhatnak, ami mondjuk úgy normalitásért folytatott küzdelmünkből? Tanulhatnak, és ez rajtunk múlik, hogy ezt nekik elmondjuk. Lásd, nagy pénzekkel támogatott, kiváló elmékkel telített oktatás. Például kispénzekkel támogatott, lemorzsolódó oktatás helyett. Na, ez például dolgunk. Ez dolgunk. De igen, tanulhatnak, ez a mi dolgunk, de nagy krízis nélkül nagy tanulság nincs. És ezt történelmileg is értem. Azt hiszem, erre, mondjuk a saját életem erre tanít. De ezzel azért borús jövőt jósolsz. Nem merészkednék oda, hogy borús jövőt jósolok, de hogy minden meg fog oldódni, csak szépen nyugodtan, ezt biztos nem gondolom. Azt remélem, hogy a nagy krízist talán el lehet kerülni. A tapasztalatom az, színdarabokból azt olvasom, olvasmányélményekből erre gondolok, a szüleim arról meséltek, hogy a krízis az hoz normalitást egy ideig, óráig, és aztán új generáció, új tapasztalatanyag, új indulatok. És új krízisek. És új krízisek. Az embernek végső soron mit kell megőriznie ahhoz, hogy ne sodorja el a világ őrületet? Tehát ha egyetlen mondatban kellene megfogalmaznod, csak úgy a magad számára, mit jelent normálisnak maradni egy őrült világban? Hogyan összegeznéd? Kevesebbet figyeljen önmagára, mint másokra. Talán így. Jó. Ha ez az utolsó mondatod. Mondjuk.
Köszönöm szépen, és egyáltalán nem bánom, hogy veled indítottuk ezt a sorozatot, mert bőven adtál tovább gondolni valót ez a témához. Köszönöm szépen. Köszönöm én is. Mácsai Pál színművésszel, rendezővel beszélgettem új sorozatunk első részében, ebben a majd rendszertelenül, de azért bizonyos időközönként jelentkező sorozatban, amelynek epizódjaiban különböző közismert vagy kevésbé ismert, de feltétlenül gondolkodó emberekkel azt a kérdést járjuk körül, hogyan maradhatunk normálisak ebben az őrült világban. Ha a jövőben is szeretnének nálunk ehhez a mostanihoz hasonló tartalmas beszélgetéseket látni és hallani, kérjük, támogassák műsorkészítő munkánkat, feltéve, hogy ezt anyagi lehetőségük megengedi. Többféle módon is hozzájárulhatnak a podcast készítéshez. A képernyő jobb alsó részén található köszönet gomb segítségével, például egyszeri támogatást küldhetnek. A donably.com oldalon magyar nyelven akár rendszeres támogatást is beállíthatnak, illetve a patreon.com-on a Friderikus Podcast oldalt megkerestve szintén van lehetőségük támogatni a műsorkészítést. A képernyő alatt a tartalomismertető után részletesen felsoroltuk a további támogatási lehetőségeket is, válasszak közülük kérem az önök számára legegyszerűbbet. És persze hálásan köszönjük mindazoknak, akik segítik a munkánkat így módon is. Kérjük, maradjanak velünk még néhány másodperc erejéig, még fogom folytatni. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. OTP Travel, mert biztosan utazik. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Terveink szerint legközelebb 2 hét múlva jövök a mostanihoz hasonló, de természetesen már más témáról szóló podcasttel. Addig is ajánlom figyelmükbe 2 beszélgetésemet is. A frissen irodalmi Nobel-díjas Krasznahorkai Lászlóval, akivel először 2015-ben beszélgettem. Ezt az interjút a Friderikus Podcast YouTube oldalán a 6. vízszintes sorban az archívanyagaink között találják meg. Ez a 122-es sorszámú archívanyagunk, de 2015-höz képest 8 évvel később, azaz 2023. decemberében is volt lehetőségem. Az akkor még ugyan nem Nobel-díjas, de azon kívül mindenféle jelentős díjjal elismert íróval beszélgetni, majd 2 órán át. Szerintem ez utóbbi, a mélyebb és alaposabb beszélgetést, ezt különösen ajánlom az önök figyelmébe. És ha már ajánlom az október első felében készült podcastünket, egykori televíziós szaktársammal, a 16 éve íróvá vált Kepes Andrással is. Ezt az interjút a legújabb könyve kapcsán készítettem vele. A kötet címe Igazad van, és ennek nyomán arról beszélgettünk, hogy kinek mikor van és mikor nincs igaza. Egyáltalán létezik-e többféle igazság, és így tovább, és így tovább. De sok tanulságot hordoz az a 3. beszélgetés is, ami körülbelül 1 hónapja került ki felületeinkre. Ebben Varga Sándor varázslatos utazásának történetét osztja meg nézőinkkel, hallgatóinkkal. Ő egy békési kis faluból, 30 négyzetméteres családi közegből indulva jutott el sok-sok állomáson, buktatón keresztül a saját Michelin csillagos világáig. De persze megtalálják a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalán az immáron 367 archívanyagunkat is, amelyek egykori televíziós tevékenységen munkadarabjai, köztük beszélgetéseket ismert emberekkel, szép kerek vagy nagyon is szabálytalan történeteket, lírai riportokat az Én mozim sorozatból, aztán tudományos interjúkat, tudományos beszélgetéseket, például Lukács Béla elméleti fizikussal, de sok más témáról, sok más tudóssal is. Aztán ott sorakoznak az archívumban egykori beszélgetéseim népszerű kérdésekről, 6-8 éves okos gyerekekkel, továbbá meg annyi részlet egykori szórakoztató műsoraimból, a Friderikus Show-ból, vagy a Meglepő és Mulatságosból. Ide például feltettük valamennyi álinterjúnkat, amelyekben hírességeket vertek át, nem is akárhogyan álriportereink. És persze az elmúlt 20-25 év számos közéleti eseményének lenyomatait is megtalálhatják ebben a bizonyos vége láthatatlan archívumban. Archívanyagaink közé pár napja pedig felkerült például egy szerintem igen fontos beszélgetés, még 1999-ből Orbán Viktorral, aki akkor még egy egészen más személyiség volt, de
találkozhatnak újra egykori tévés kedvenceinkkel is, így Balogh Marival, Vértesi Sándorral, Vajek Jutkával és a Kékfényes Szabó Lászlóval. Olyan emberekkel készített beszélgetéseket is föltettünk ide az archívumba, akik másokat nagyban idegesítő hobbikat űznek, vagy űztek. Például ebben az adásban bemutattam egy a Kinder tojásokban található apró figurákat gyűjtő fiatalembert és édesanyját, egy több száz babát megszállottan felhalmozó asszonyt, valamint a korabeli vasúti menetrend minden viszonylatát fejből tudó ifjút is. Szóval kínálatunk bőséges és remélem minőségi. A következő 2 hétben, amíg nem jövünk friss podcasttel, esetleg nézegessék ezeket.